Tavaly ősszel titkos iratokra hivatkozva közösségi oldalán tette közzé Demeter Márta, hogy a miniszterelnök egyik lányát honvédségi utasszállítón hozták haza Ciprusról. Azóta kiderült, a repülőn egy katona 2 éves lánya utazott, és csupán névazonosságról volt szó. A Fidesz akkor azt mondta, Demeter Mártának le kell mondania. Demeter Mártát szeretnénk arra felszólítani, hogy minek után nem tud államtitkokkal, nem tud érzékeny adatokkal jogszabályszerűen, megfelelően bánni, távozzon a Magyarország ülésből. Ezután a Fidesz az ügyészséghez fordult, mert a párt szerint az LMP-s politikus bűncselekményt követhetett el. Erre jutott az ügyészségi nyomozás is, ezért Polt Péter legfőbb ügyész ma kezdeményezte Demeter Márta mentelmi jogának felfüggesztését. Az ügyészség szerint, amit a politikus tett, az a hivatali visszaélés büntetének megállapítására lehet alkalmas. Demeter Márta híradónknak azt mondta, nem követett el törvénysértést. Magam is csak a sajtóból értesültem erről a mai hírről. Én az igazam tudatában állok természetesen bármilyen vizsgálat vagy eljárás elé, hiszen teljesen törvényesen jártam el. Megkérdeztük azt is, hogy szerinte bocsánatot kell kérnie, amiért tévedett és nem ismerte fel a névazonosságot. Én ezzel kapcsolatban már mindent elmondtam, az igazam tudatában állok bármilyen eljárás elé. A Fidesz megkeresésünkre úgy reagált, képviselőcsoportjuk még nem tárgyalta az ügyet, de ahogy fogalmaztak, nem kérdés, hogy megszavazzák az ügyészség kérését. A mentelmi jog felfüggesztéséhez a jelenlévő országgyűlési képviselők 2/3-ának igen szavazatára van szükség. Ha az előterjesztést megszavazzák, akkor az ügyészség hivatalosan is vádat emelhet Demeter Márta ellen hivatali visszaélés miatt. Amennyiben bűnösnek találják, akár 3 év börtönt is kaphat. Gyömere Máté, RTL Híradó, Budapest.